következőkben a sikermarketing.hu videóját fogjátok látni, ahol azt fogom megmutatni, hogy hogyan lehet egyrészt személyes regisztráció után, tehát egy létező Facebook személyes profillal létrehozni egy oldalt, illetve ezt az oldalt hirdetni, hirdetési fiókot létrehozni, és nem a kampány beállításának a részleteire szeretnék kitérni, ezt egyébként a Facebook tréningünkön mutatjuk meg és magyarázzuk el, hanem azt szeretném megmutatni, hogy ha létrehoztunk egy hirdetési fiókot, akkor a hirdetési fiókhoz hogyan tudunk egy online ügynökségnek hozzáférést adni. Először is itt lehet látni, ez az én személyes profilom most, tehát logótervezés néven, ugye logótervezés mintha személy lenne, úgy vagyok belépve az oldalra, a Facebookra, és hogyha létre akarok hozni egy oldalt, akkor ezek közül, a lehetőségek közül választhatok. Én most itt kiválasztottam a márka vagy termék létrehozását. Egyébként ez a videó, amit láttok, ez nem egy online zajló folyamat, hanem képernyőmentéseket csináltam, és a képernyőmentések között vannak részek, amiket ugye adatvédelmi okok miatt kihomályosítottunk. Itt például rögtön egy olyan látszik, hogy egy olyan oldalt szerettem volna létrehozni, aminek az a neve, hogy Facebook Tréning Sikermarketing. Ezt a Facebook nem engedélyezi, mert a Facebook márkanevet nem lehet használni. Úgyhogy ezt az oldalt végül is Tréning Sikermarketing néven hoztam létre. Aki már hozott létre oldalt, az tudja, hogy amikor ugye létrehoztuk az oldalt, akkor különböző képeket cserélhetünk benne, illetve számos más adatot is meg tudunk adni. Itt most csak annyit csináltam, hogy kijavítottam a borítóképet erre a képre. Ha itt lejjebb gördítünk, akkor ugye előbb-utóbb följön egy olyan gomb, hogy weboldal hirdetése. Mi történik akkor, ha arra kattintunk? Rögtön ez a kép ugrik be, automatikusan átveszi a fejlécképet a Facebook, illetve itt ugye elkezdi bekérni a kampányhoz szükséges mindenféle adatot. Anélkül, hogy kitöltenénk túl sok adatot, itt tovább tudunk lépni. Itt most a hirdetési fiók előkészítése történik, és itt egy kampánycélt tudunk választani, ez itt a konkrét, itt jelenik meg a kampány, tehát először kell kampánycélt választani, és utána hozzuk létre lényegében a hirdetési fiókot, ami egy egész szép logikai bukfence a Facebooknak minden más alkalmazáshoz képest. Itt most nem fogok belemenni abba, hogy melyik kampánycél pontosan mit jelent, tehát egy bármilyen kampánycélt ki tudok itt most választani. Én az elérést választottam, ugye itt látszik, hogy hirdetési fiók létrehozása. Felugrik a hirdetési fiók, alapból ezek a beállítások vannak benne, tehát Egyesült Államok, USA dollár és amerikai időzóna. Ezt értelemszerűen kijavítjuk magyarra, majd a folytatás gombra nyomunk. Itt oldalt látszik, hogy hol járok éppen, tehát itt most a kampánynak a hirdetés sorozatát kellene létrehoznom, megmondani, hogy mit szeretnék hirdetni. Itt most konkrétan ezt a Facebook oldalt állítottam be. Itt végig lehet menni az oldal, célközönség, elhelyezések, költség, keret és ütemezés létrehozásán. Itt most ezeket a lépéseket mind átugrottam. Itt lehet látni azt, hogy tehát a hirdetési formátumot is már választunk, ugye egy képet választok, és csak azért raktam ezt be, hogy látszódjon, hogy ez itt különbözik attól, mint amit eredetileg ő automatikusan felhozott. Itt már lehet látni azt is, hogy itt ezt a képet tesszük be, itt be lehet adni a
webcím, a webhelynek az URL címét is, ahova esetleg át lehet kattintani, és itt a következő, tehát itt már látszik a szöveg is, amit ide beírunk, és hogyha nagyjából elégedettek vagyunk a hirdetésünkkel, akkor a megrendelés elküldése gombra kattintva tudunk tovább lépni. Itt ugrik föl a fizetési mód választása. Ez azt jelenti lényegében, hogy egy hirdetési fiókhoz vagy a hitelkártyát választom, aminek megadom az adatait, vagy pedig egy PayPal fiókot. Azért, hogy nekem ne kelljen egy nem létező regisztrációhoz most megadnom a hitelkártya számomat, én a PayPal-t választottam, ami után átirányít a PayPal oldalra, ahol el kell fogadnom a PayPal-os fizetési módot, és itt már meg is köszöni, hogy hirdetünk. Itt lehet látni, ez a kampánycélom, amit kiválasztottam, itt van a hirdetés sorozatom, itt látszik egy pici indexképen magának a hirdetésnek a képe, és itt még azt mutatja, hogy ellenőrzésre vár. Itt a következő ábrán, tehát ami mutatja, ez lesz ugye majd a kampányértékelő oldalunk. Itt most ami a lényeges, az az, hogy a hirdetési fiókot én szeretném átadni valakinek. Itt rögtön látszik, le is állítottam a kampányt még mielőtt bármi történt volna, tehát még mielőtt egyáltalán elfogadták volna. Itt látszik, hogy inaktív a kampány. Itt látom ezt a számot, ez a hirdetési fiókomnak a száma. Erre a számra van szüksége az ügynökségnek, tehát ezt a számot kell elküldenem neki e-mailben, vagy bárhogy. Ha én elküldtem ezt a hirdetési fiók számot az ügynökségnek, akkor a hozzáférést azt ők állítják be az ő rendszerükön keresztül, nekem csak jóvá kell hagynom. Hol fog ez mutatkozni? Hát itt fog mutatkozni. Itt azért nem mondanám, hogy ez itt adatvédelmi probléma lenne, hogy ez itt látszik, mert hogy ennek a személynek, logótervezésnek egy darab ismerőse sincsen, tehát nyilvánvaló, hogy ezeket az ismerősöket valamilyen paraméter alapján a Facebook dobja föl nekem, de ugrok rajta tovább. Ugye itt voltak, itt mutatta az új üzenetet, itt látszik, hogy a sikermarketing.hu, mint vállalkozáskezelő fiók hozzáférést kért ehhez a hirdetési fiókhoz. Ha rákattintok, akkor mi fog történni? Itt vannak a fiókadatok, amiket nekem kell még kitölteni. Nagyon fontos, hogy itt választanom kell, hogy igen, üzleti célra vásárolok hirdetéseket, vagy nem üzleti célra vásárolok hirdetéseket. A kettő közti különbség az ugye hazai viszonyok között az, hogy kapok róla áfásszámlát, vagy nem. Én most itt azt választottam, hogy én nem üzleti célra szeretnék hirdetni, de felugrik még egy ablak, ami erre figyelmeztet, hogy biztosan jól gondoltam-e, hogy nem üzleti cél. Itt, ha a fiók tehát a fiókadatokat töltöttük ki, a fiók szerepköreinél látom, hogy függőben lévő ügynökségi kérések vannak. Itt én, mint személy, logótervezés, honlapkészítés a nevem, én látszom, mint hirdetési fiók adminisztrátor, itt pedig értelemszerűen a válasz a jelölésre gombra kell kattintanom, hogy vissza tudjam igazolni, hogy hozzáférést adok. Itt ez egy elég egyértelmű ábra, kapjon vagy ne kapjon hozzáférést a hirdetési fiókhoz az adott ügynökség. És ennyi volt nagyjából, innentől kezdve pedig a hirdetési fióknak a kezelését már át tudja venni az illető ügynökség. Köszönöm szépen a figyelmet, további információk a sikermarketing.hu weboldalunkon találhatók, nem csak Facebook marketing, de honlaptervezés, keresőoptimalizálás és marketing témákban is.